testvér. Egy kicsin kis faluban szüleikkel élt két testvér. Csirikli, ami magyarul annyit jelent, madárka, és Kálo, ami pedig feketét jelent. Szófogadók voltak. Szüleiknek, amiben csak tudtak, segítettek. A cigánsoron nagyon szerették őket, de nem csak ott, hisz az iskolában, menet vagy jövet, mindenkinek illedelmesen köszöntek. Jóra való gyerekek! Ezeket a szavakat csúgták össze hátuk mögött az öreg nénik. Mindent elkövettek, hogy a tanárnénik vagy tanárbácsik szeressék őket. Egyszer történt, mikor az iskolából hazajövet, Csirikli megkérdezte testvérét. Miért van az, hogy a tanárnéni jobban kedveli a többieket, mint minket? Pedig sok tanulónál jobban is tanulunk, és szófogadóbbak is vagyunk. Engem miért nem dicsér olyan szépen, mint másokat? Talán, mert cigány vagyok? A kislány mellett ballagó testvérének a sok kérdéstől, amit még ő sem értett igazán, kicsordultak a könnyei. Egy darabig szótlanul ballagtak egymás mellett, majd a cigányfiú kiegyenesedve megszólalt. Tudnod kell, hogy nem mindegyik tanítónéni ilyen. Van olyan is, aki nagyon szeret bennünket, és nem tesz különbséget a gyerekek között. És különben senki sem tehet arról, hogy cigánynak születik, vagy másnak. Anyukánk szeretetre nevel, apukánk becsületre, tisztességre tanít. És ha mi ezeket a dolgokat a szívünkbe zárjuk, akkor jó útra való lesz számunkra. Csirikli arca felvidult, és kézen fogva szaladtak haza szüleikhez. Másnap az iskolába igyekeztek, és még jobban odafigyeltek, mert tudták, hogy csak a tanulással és őszintességgel a szívükben válhatnak igaz felnőttekké.